Arany László, a kiskakas gyémánt félkrajcárja, illusztrálta Nagy Norbert. Volt a világon egy szegény asszony, annak volt egy kiskakasa. Csak ott keresgél, csak ott kapargál a kiskakasa szeméten. Egyszer talál egy gyémánt félkrajcárt. Arra megy a török császár. Meglátja a kiskakasnál a gyémánt félkrajcárt. Azt mondja neki: kiskakas, add nekem a gyémánt félkrajcárodat. Nem adom, bizén, kell a gazdasszonyomnak. De a török császár erővel is elvette tőle. Hazavitte, betette a kincses kamrájába. A kiskakas megharagudott. Felszállott a kerítés tetejére, elkezdett kiabálni. Kukuriku, török császár, add vissza a gyémánt félkrajcárom! A török császár, csak hogy ne hallja, bement a házba, de akkor meg a kiskakas az ablakába repült, onnan kiabálta. Kukuriku, török császár, add vissza a gyémánt félkrajcárom! Megharagudott erre a török császár. Eredj te, szolgáló, fogd meg azt a kiskakast, hogy ne kiabáljon, vesd belé a kútba! A szolgáló megfogta, kútba vetette, de a kiskakas csak elkezdi a kútban. Szétfelbegyem a sok vizet, szétfelbegyem a sok vizet! Arra a begyem mind felszítta a vizet a kútból. A kiskakas megint felszállott a török császár ablakába. Kukuriku, török császár, add vissza a gyémánt félkrajcárom! Megint azt mondja erre a török császár a szolgálójának. Eredj, te szolgáló, fogd meg azt a kiskakast, vesd belé az égő kemencébe! A szolgáló megint megfogta a kiskakast, s az égő kemencébe vetette. De a kiskakas megint csak elkezdi. Ereszt ki begyem a vizet, hadd oltsa el a tüzet! Ereszt ki begyem a vizet, hadd oltsa el a tüzet! Erre a begyem mind kieresztette a vizet, eloltotta a tüzet. Akkor megint csak felszállott az ablakba. Kukuriku, török császár, add vissza a gyémánt félkrajcárom! Még nagyobb méregbe jött erre a török császár. Eredj, te szolgáló, fogd meg azt a kiskakast, vesd belé a méhes kasba, hadd csípjék agyon a darazsak! A szolgáló belévetette a kiskakast a méhes kasba. Ott megint elkezdi a kiskakas. Szétfelbegyem a darást! Szétfelbegyem a darást! Arra a begyem mind felszítta a darást. Akkor megint felszállott a török császár ablakába. Kukuriku, török császár, add vissza a gyémánt félkrajcárom! Már a török császár nem tudta, mit csináljon vele. Eredj, te szolgáló, hozd ide azt a kiskakast, hadd tegyem ide a bő bugyogón fenekébe! Megfogja a szolgáló a kiskakast. A török császár beteszi a bő bugyogója fenekébe. Akkor a kiskakas megint csak elkezdi. Ereszt ki begyem a darást, hadd csípje meg a farát! Ereszt ki begyem a darást, hadd csípje meg a farát! A begye mind kieresztette a darást, azok jól megcsípkedték a török császár farát. Felugrik erre a török császár. Jaj, jaj, a fránya egye meg ezt a kiskakast, vigyétek hamar a kincses kamarába, hadd keresse meg a maga gyémánt félkrajcárját. Bevitték a kiskakast a kincses kamrába, ott megint elkezdi a maga nótáját. Szétfelbegyem a sok pénzt, szétfelbegyem a sok pénzt. Erre a begye mind felszítta a török császár háromkát pénzét. A kiskakas hazavitte, odaadta a gazdasszonyának, gazdag asszony lett belőle. Még máig is él, ha meg nem halt.
Ezt a papírszínház mesét a Csimóta kiadó jelentette meg, amely megrendelhető a www.csimóta.hu oldalon. Felhívás játékra. A Kaméleon Olvasóklub egy 4-fordulós levelező játék alsó tagozatosoknak, amely kortárs és klasszikus gyerekirodalmi szövegekre épül, és a magyarországi gyerekkönyvkiadók kiadványaiból válogat. A játékban való részvételhez nem szükséges a könyveket megvásárolni, elég a szövegrészletet és a megkeresett mesét figyelmesen elolvasni. A játékban résztvevő gyerekek évi 4 alkalommal egy igényesen összeállított, szépen illusztrált feladatlapot kapnak. Minden fordulóhoz apró ajándék jár, aki pedig kitölti mind a 4 feladatlapot, az jutalomkönyvet kap. Ha jelentkezni szeretnétek, amire egész évben van lehetőség, vagy további információkat tudnátok meg a játékról, látogassatok el a www.könyvközösség.hu/olvasóklub oldalra.